Üdvözlöm Önöket a Deep Stage-ben, én Reheker Andrea vagyok, és újra egy olyan témával jövök, ami szerintem nagyon-nagyon erősen igényli az odafigyelésünket, és azt kell, hogy mondjam, hogy ha a főáramú médiában nézi az ember ezeket, akkor egyáltalán nem ez a narratíva jelenik meg. Május 2-án önkormányzati választás volt az Egyesült Királyságban, ami egyébként nem annyira érdekes a mi szempontunkból, vagy nem lenne az, hogyha az ember a főáramú médiát nézi, akkor látja, hogy a munkapárt hatalmas mennyiségű szavazatot veszített, arról beszélnek, hogy a Tory meg a Labour hogyan szerepelt ezen a választáson, viszont van egy olyan vetület ennek az egész kérdésnek, amiről meg nagyon-nagyon sokat kell kutatni, hogy az ember egy tényleg tiszta képet kapjon. Ugye az X-en rengeteg poszt van, ahol ugye nem eliminálják ezeket, azzal kapcsolatosan, hogy a helyi önkormányzati választásokon a muzulmánok óriási, végül is ők lettek a nyertesek ebben az egészben, annak ellenére, hogy nyilván nem százalékban ugyan mérhető, de nem ebben az értelemben győztek, hanem egyértelműen bebizonyosodik minden egyes újabb önkormányzati választással, hogy azok a pártok, akik a muzulmán szavazatokra appelláltak eddig, olyan helyeket veszítettek most, ahol korábban ezt a muzulmánok behúzták nekik, hogy itt le kell vonni ezt a következtetést, hogy pontosan ugyanúgy, ahogy Svédországban, most már az Egyesült Királyságban is politikai hatalommá avanzsál a muzulmán közösség. Ugye 2021-es az utolsó statisztikai adat arról, hogy mennyien is voltak, tehát akkor az Egyesült Királyságban, hogyha Angliát és Wales-t nézzük csak, 6,5%-a a társadalomnak muzulmán. Ugye emellett még ott vannak a szikhek, meg a többi olyan vallási kisebbség, ami azért eléggé nagy létszámmal képviselteti magát, tehát iszonyú sok bevándorló van. De ugye most már úgymond parlamenti küszöb fölött van a muzulmánoknak a szavazóképessége. És ugye van legalább 20 olyan hely az Egyesült Királyságban, hogyha az önkormányzati választásokat nézzük, ahol ilyen óriási fölénnyel, tehát ahol a társadalomnak, vagy a lakosoknak egy jelentős része az muzulmán, tehát például London egyik borójában 39,9% volt a muzulmánoknak az aránya, akkor Blackburn 35%, Newham 34,8%, Luton 32,9%, és ezek mind 2021-es, tehát 3 évvel ezelőtti számok, és hogyha megnézzük, hogy mondjuk 2011-hez képest 10 év alatt megduplázódott tehát például a mecseteknek a száma, és tehát ilyen 50%-kal nőtt a muzulmánoknak a részaránya, akkor meg kellene, hogy ijedjünk. Ugye Bradford 30,5%, Birmingham 29,9%, és ugye jelennek meg most sorban az X-en azok a posztok, amelyek arról beszélnek, hogy melyik városokban és hol vannak muzulmán polgármesterek. Tehát például látjuk, hogy London polgármestere Sadiq Khan muszlim. Birmingham polgármestere muszlim. Leeds polgármestere muszlim. Blackburn polgármestere muszlim. Sheffield, Oxford, Luton, Oldham, Rochdale. Szóval lehet látni, hogy szépen lassan elhagyják azokat a baloldali pártokat, vagy a jobboldaliakat, ahol ezek támogatták őket. A muzulmánok azért, hogy tehát akik ugye segítették a betelepülésüket, azért, hogy a saját politikai agendájukat erőltessék. És ugye ezzel kapcsolatosan is vannak nagyon érdekes hírek az X-en. A Visegrád 24 megosztott egy olyan felvételt, amit a CBN News, azt hiszem a 700-as klubban jelent meg ez a felvétel, egy iszlám vallás tudóssal, Anjem Chaudhry-val, aki elmondja, hogy az emberek által létrehozott jogszabályok, azok elnyomást jelentenek, és az iszlám, ahol átveszi a hatalmat, ott a Koránban megszabott kötelessége, hogy felszámolja az elnyomást. Ugye ez is a mi fülünknek van átírva. Tehát aki olvassa a Koránt, vagy aki ismeri a muzulmán gondolkodásmódot, meg magának a Koránnak a tanításait, az nem hiszi el ezt a maszlagot, hogy az a feladata az iszlámnak, amikor átveszi az uralmat, hogy az elnyomást megszüntesse,
persze minden másfajta uralmat felszámoljon, inkább ezt így kellene mondani. És ugye arról beszélt ez az ember 2016-ban, hogy 15-20 év alatt az iszlám át fogja venni az uralmat, a sharia törvény át fogja venni az uralmat az Egyesült Királyságban, Belgiumban és Franciaországban is. Ugye annyira radikális az az ember, hogy be is zárták, tehát 2016-ban börtönbe ment, aztán végül jó magaviseletért 2018-ban kiengedték, de ugye ez egy radikális iszlámtudós, és teljesen szemrebbenés nélkül állítja, hogy ez lesz. És hát, hogyha megnézzük a másodikai eredményeket, akkor azok, akik győztek, tehát ugye van egy csomó felvétel az X-en arról, hogy olyan kerületekben, mint például, ahogy a listát felolvastam, ezekben a kerületekben ugye nagyon jelentős a muzulmán lakosoknak a részaránya, itt érdemes saját képviselőket küldeni, és ez nyilván már jó ideje így is történik, viszont most például ugye az október 7-i eseményeknek a tükrében ezek az emberek, ezek mind, akik kijöttek, azt kiabálják, hogy Allahu Akbar, meg azt kiabálják, hogy Palesztinát és Gázát fel kell szabadítani, de ez egy angliai önkormányzati választás. Tehát az a helyzet, hogy az iszlám ebben a mostani utolsó offenzívájában, Nyugat-Európában teljes sikert aratott. És ugye látszik, hogy ezek az emberek nem azért vannak az önkormányzatban, hogy mondjuk annak a kerületnek az érdekeit képviseljék, vagy a saját választóiknak az érdekeit képviseljék, hanem azért vannak ezekben az önkormányzatokban, hogy a sharia törvénynek az uralmát egyengessék, hogy az iszlám teljes egészében át tudja venni az uralmat a teljes jogrend, meg a teljes társadalom fölött. Ugye ennek az a lényege, ennek az egésznek, és ugye erről is többször beszéltem a podcastben, hogy ugye volt 2-3 olyan hulláma az iszlám hódításnak, amikor katonai eszközökkel próbálták meghódítani Európát, ugye mindenki olvasta az egri csillagokat, ha más nem kötelező olvasmányként már hallott róla, meg ugye tudjuk, hogy Magyarországon is 150 évig volt török hódoltság, és aztán sikerült kiverni őket, nem teljesen 100%-osan, de Európának ebből a részéből teljesen el lehetett őket távolítani. Tehát akárhányszor katonai erővel próbálták meghódítani Európát, mindig kudarcot vallottak, de itt is óriási jelentősége volt annak, hogy az európai értelmiség az egy emberként szemben állt ezzel az egész iszlám ideológiával, és ugye a vallási háttértől tettük, mindegy volt, hogy melyik felekezethez tartoznak, egy az egybe felszólaltak az iszlámmal szemben. És ugye ez aztán segített abban, hogy az alacsony iskolázottságú tömegekből ugyancsak elkezdtek szembenállni, és aztán hajlandóak voltak a katonai lépésekre is, tehát hajlandóak voltak bemenni a háborúba ez ellen, az ideológia ellen, mert az értelmiség az, ki megtette a maga részét, és ellenállt. Viszont most mit látunk? Most nem katonai erővel akarnak minket teljesen leigázni, hanem egyszerűen nagy tömegekben úgymond menekültként érkeznek, és ezek a 5 perces politikusok, akiknek igazából se tehetségük nincsen, vagy legalábbis úgy tűnik, hogy nem a nagy politika, meg nem a mi ügyeink azok, amik mozgatják őket, hanem az, hogy minél tovább hatalomban maradhassanak, minél több pénzt kereshessenek, ezek az emberek, ezek romba akarják dönteni az összes stabil zsidó-keresztény kinyilatkoztatáson álló, vagy legalábbis bibliai alapértékeken álló nyugati civilizációt azzal, hogy választó polgárokat, legalábbis szavazatokat tudjanak maguknak szerezni. Mert ugye tudjuk, tehát Észak-Amerikában is, az Egyesült Államokban is, tehát a baloldal azért erőlteti a bevándorlást, mert akik ugye segítenek ezeknek a közép- és dél-amerikai, úgymond menekülteknek bejönni az Egyesült Államokba, azok legalább egy generációra még hűségesen oda szavaznak azokra, akik segítettek nekik. Aztán utána, mivel túl konzervatív a neveltetésük, egy idő után már nem hajlandóak a baloldalra, ugye a szélső jobb, vagy a szélső baloldali woke ideológiára szavazni, de addig azért egy-két generáció az mit tudom én, 2-3 elnök, hogyha dupláznak meg, akkor meg lehet, hogy tényleg. Tehát, hogyha ezek mind oda szavaznak, akkor ez egy stabil szavazat, mint ahogy most például panaszkodik a Guardian, hogy csodálkozik a
a munkapárt, hogy olyan helyeket veszített el, amelyek stabilan az övé voltak, addig, amíg a muzulmánok nem tudtak saját politikai erőt indítani. És ebből is látszik, hogy itt semmiféle más célja nincsen annak, hogy ezeket a tömegeket ide behozzák, legalábbis a politikusok azok, lehet, hogy pont a nagy politikusok azok megfogalmazzák ezeket a célokat, hogy ugye az integritását egy népnek így lehet a legjobban megtörni, hogyha ilyen enklávékat hozunk létre a homogén brit társadalmakon belül, ahol teljesen más törvények, teljesen más szabályok uralkodnak. Ugye látjuk, tehát a no-go-zónák azok egy létező dolgok annak ellenére, hogy tagadják ezeket a nagy főáramú médiában. Nyilván mindenki tudja, hogy léteznek, főleg aki járt már ilyen városokban. És ugye most, amikor eljött a pont, hogy már vannak elegen, és már van megfelelő mennyiségű, jól szituált, idézőjelbe véve, jól szituált jelölt, akkor hirtelen fordítanak, és már nem a munkapártra, meg nem a torikra szavaznak, hanem a saját pártjukra. Viszont a saját pártjuknak a képviselői, amikor nyernek, és kijönnek, és azt üvöltik, hogy Allahu Akbar, az egyértelmű, hogy nem a brit megyének, vagy annak a választókörzetnek az érdekeit fogják képviselni, meg azt, hogy szabadítsuk fel Gázát. Tehát ezek látszik, hogy ezek az iszlámnak a kitűzött céljait fogják elősegíteni, és ugye amikor az emberek tudatlanságból, meg ilyen rosszul felfogott humanitáriusnak gondolt, félrecsúszott ideológiákból, vagy ezekből a kiinduló motivációból szavaznak ilyen jelöltekre, vagy azért, mert mondjuk a Z generáció azt gondolja, hogy ez a változásra szavazni az vagányság, csak ugye ez a változás, ez nem pozitív. Tehát ez nem olyan lesz, mint amikor mondjuk egy baloldali, meg egy jobboldali, de egyébként alapvetően keresztény értékrenddel élő politikus között zajlik a küzdelem, hanem ez vérre fog menni, és ugye már egy olyan bejegyzések is vannak a Twitteren, vagy az X-en, hogy azt állítja az ember, hogy oda fogunk menni egyessével az ajtókon, be fogunk kopogni, és aki áttér az iszlám hitre, az élhet, aki meg nem, azt meg úgymond eliminálni fogják, itt szép magyar kifejezéssel. Ez azt jelenti, hogy meg fognak halni ezek az emberek, akik nem hajlandóak betérni. Tehát itt ilyen, erre megy ki, és ugye ez a sok humanista, aki azt hiszi, hogy jaj, nem úgy gondolják ezek, meg ez ilyen a retorika, de igazából hát látjuk, hát 30 éve itt vannak, semmi nem történt, csak ugye azt felejtik el, hogy 30 évig kisebbségben voltak, vagy ennek a 30 évnek a nagyobbik részében, és amíg kisebbségben vannak, addig nem lépnek. Amikor biztos a győzelem, akkor viszont magabiztosan előállnak, és onnantól kezdve nincsen megállás, onnantól kezdve lavina-szerű győzelmek lesznek. És azért, hogyha azt nézzük, hogy 2021-ben 6,5% volt az arányuk, akkor 3 évvel később vajon mennyi? Főleg úgy, hogy a demográfiai adatokban egyértelműen látszik, hogy ők vezetnek. Tehát ott nem egy-két gyerek születik a muzulmán családokban, és akkor jobb esetben örülhetünk neki, hogyha az angol családok egyet vagy kettőt felnevelnek, vagy egyáltalán szülnek. Tehát olyan hihetetlen ellentét van, és létszámban fogják legyőzni a briteket, és ezt nagyon jól tudják. És ez a probléma, hogy azt állítják, még vannak olyan bejegyzések is az X-en, hogy állítsuk meg Nagy-Britannia iszlám radikalizálódását, hogy még nem késő, és lehet, hogy még nem késő, csak ugye az a baj, hogy az értelmiségiek, akiknek a feladata lenne, hogy ez ellen nagyon is egységesen és nagyon hatásosan fellépjenek, pontosan azok propagálják a legjobban, hogy ha ezeket meg kell menteni, meg Gázából ki kell űzni mindent, ami nem muzulmán, mert hogy hát az az ő földjük, és hogy az utolsó írmagját is a normalitásnak ki kell nyírni a Közel-Keletről, tehát az Izraelt, aki a leginkább hasonlít az európai demokratikus államokra, azt eliminálni kell, meg ki kell lőni, meg kell semmisíteni, mert ők apartheid uralmat végeznek, ami egyébként, tehát önmagában, hogyha valaki tudja, hogy mi az apartheid, akkor már nem áll meg. De ez a retorika, és ezt halljuk az úgynevezett értelmiségtől. Szóval az a helyzet, emberek, hogyha ez nem fordul meg gyorsan, akkor Nyugat-Európa muzulmán lesz. Nagyon-nagyon-nagyon gyorsan. Lehet, hogy nem 15 éven belül, hanem az is lehet, hogy 5. Mert olyan ütemben hanyatlik
az európai társadalom, a keresztény társadalom, hogy egyszerűen nem tud lépést tartani azzal a lendülettel, amivel meg a muzulmánok vannak. Mert ugye van céljuk, és ugye ebben ugyancsak nagyon igaza van a nép a Bibliának, hogyha nincs ellátás, akkor elvadul a nép, és ezt látjuk a nyugati civilizációban, viszont a muzulmánoknak van látásuk, van céljuk, és ennek megfelelően lépnek, haladnak előre, és az a helyzet, emberek, hogy ez a cél, ez a mi megsemmisítésünk. Tehát ennek ellen kellene állni, nem pedig dicsérni, meg Izraellel szembe éltetni ezt a gyilkos ideológiát. Szóval nagyon is nem mindegy, hogy hogyan állunk ebben a kérdésben, és hogy hogyan állunk ki, és az az igazság, hogy nekünk kötelességünk ezzel szemben felszólalni. Mert én nem akarom, hogy nekem is, meg a gyerekemnek is burkában kelljen mászkálni, azért, mert az az uralkodó ideológia, hogy meg levágják a kezét, hogyha valami olyan történik, vagy ha úgymond megszégyeníti az apját, akkor az a kötelessége az apjának, hogy ölje meg. Tehát ez, emberek, nem összeegyeztethető azzal, ahogyan mi élünk, meg a bibliai értékrenddel, és nekünk kötelességünk ezzel szemben az a legvégsőkig kiállni. Ez azt jelenti, hogy akárhol van lehetőségünk szavazni, mindenhol ezekkel szemben kell a voksunkat leadni, és olyan politikusokra, akik világosan látják, hogy mi ezzel a probléma, és ellenállnak ennek. Nem pedig nyakló nélkül engedjük be őket, meg segítsünk nekik, meg adjuk oda nekik az összes pénzünket, mert ők ezt nem úgy veszik, hogy ez humanitárius segély, hanem ezzel mi már adófizetőik vagyunk, és ideológiailag már rárendeltük magunkat nekik. Szóval az EP választáson kötelességünk, hogy olyan embereket válasszunk, akik ezeket nem akarják a nyakunkra hozni. Én nagyon köszönöm, hogy meghallgattak. Legyen még a hétből, ami hátra van, ez nagyon szép és jó az önök számára, és ha minden jól megy, akkor a jövő héten újra találkozunk, addig is minden jót a viszonthallásra.